Magyarország kormányzója, alávetem magam a nemzet akaratának. Minden erőmmel azon leszek, hogy félrehajlás, düh és bosszúvágy nélkül cselekedjek mindenkor, ha néha igyekezetemben mégis hibát vétenék. Nézzétek el nekem, hiszen én is csak ember vagyok. Maradjatok itt! Hol van Cillei? Csak mi vagyunk itt. Hova bújt? Elment Bészba, hogy Frigyes segítségét kéri. És miért kell neki segítség? Ellened. Ausgezeichnet. Oh, seht, wer angekommen ist. Wer bist du? Das ist Ulrich von Zille. Ulrich war ein guter Freund eurer Mutter. Vielleicht sogar ein etwas zu guter. Barát? Nem az a fontos, hogy én ki vagyok, hanem hogy te ki vagy. Azt tudod? Luxemburgi Erzsébet és Habsburg Albert fia. Magyarország, Csehország, Dalmácia és Horvátország királya vagyok. És Ausztria hercege. Wunderbar. Ein sehr kluger Bursche. Wie sein Vater. Te tudod, mit csinál egy király? Ne aggódj. Majd megmutatom. Bu imkansız. Konstantinopol'ü alamayız. Babanız da buna muvaffak olamadı. Ben babam değilim. Her yaz Avrupa'ya büyük seferler düzenliyoruz sultanım. Bir sürü ganimet ve köle topladık. Batı'da sınırlarımız yeterince genişledi. Yetmez. Cihanın en şanlı ordusu bizde. Zaman geçtikçe imparatorluklar vahşi hayvanlar gibi acıkır. Çok fazla boş durursa diğer avcıların güçlenmesine izin verir. Aslında doğuya doğru daha fazla genişleyemeyiz sultan. Bir imparatorluk büyümeye devam etmezse
İnsanlar ona olan inancını yitirir. Avrupa'yı işgale devam ettikçe imparatorluğa olan inanç katlanarak artacaktır. İlk hedef Konstantinopol. Şehri tamamen çevreledik. Ama hala direniyor. İslam denizinde küçük bir Hristiyan adası. Artık bizim olmalı. Yine de Konstantinopol güçlü surlarla çevrili sultanım. Dünyanın en çetin surları. Toplar bu surları yıkamaz. Sen tevekkül et. Gerisini Allah'a bırak Ali. Tevekkül tebaanın ve imamların işi. Öyle toplar döktüreceğim ki kafirler üzerlerine Allah'ın gazabı yağıyor sanacaklar. Bu cihandaki en iyi döküm ustasını buldum. Hunyadi'nin top dökücüsü. Öyle büyük toplar dökecek ki kafirlerin kapılarını delip duvarlarını yıkacak. Ez itt a baziliszkusz ágyú. A csövében kényelmesen elférhet akár az anatóliai beglerbég is. A golyóbisai nehezebbek, mint egy kölyökelefánt, és képesek őket átlőni akár a Boszporusz felett is. Allah'ın yardımını bekleyemeyiz. Allah aşkıyla harekete geçmeliyiz. Üzentem, hogy érkezem. Biztos vagy benne, lányom, hogy el akarod hagyni a világ hívságait? Aranyat is hoztál, hogy megvásd a nyugalmadat a világtól? És most? Ugye elég volt ebből az őrültségből? Meg akarod támadni a Habsburgokat? Egyedül tőlük remélhetünk segítséget a török ellen. Teszem, amit tennem kell. Vagyis? Eszem valamit. És utána? Indulunk Bécs ellen. Willkommen. Ihr könnt mir sicher erklären, warum eine Truppe Ungarn vor den Toren meiner Stadt steht? Azt kérdezi, miért áll a magyar sereg a városkapunál. Úgy gondoltam, hogy ha küszöbig hozom őket, azt már tényleg fenyegetésnek vennéd felség. Eure Hoheit, ich dachte, wenn ich die Männer noch bis zur Tür bringen würdet ihr das schon als Bedrohung wahrnehmen. Mondd meg, hogy nem neki akarsz hadat üzenni. Annak az áruló patkánynak üzentem hadat, aki ott bujkál mögötted. Habe diesem Verräter, der sich dort hinter euch versteckt, den Krieg erklärt. Nun, ich für meinen Teil betrachte diesen Zwist als innere Angelegenheit Ungarns. Doch wenn die Ungarn auch nur einen weiteren Schritt in Richtung meiner Gebiete machen, bedeutet das Krieg. Ezt a viszálykodást magyar belügynek tekinti. Ám ha tovább jön a seregünk, az háborút jelent. Én helyedben nem kockáztatnék, kedves Johannes. A magam részéről hajlandó vagyok elfelejteni a köztünk támadt jelentéktelen nézeteltérést. Képzelem. Igazad van. Ez magyar belügy.
Add ki Cileit, és már itt sem vagyok. Das kann ich leider nicht tun. Kénytelen vagy elkotrúdni a seregeddel együtt. Amint egy pillanatig nem vigyáznak rád, halott ember vagy. Genug. Genug. Es scheint so, als könnten wir diese beiden Menschen nicht davon überzeugen, miteinander Frieden zu schließen. Es sei denn, wir zwingen sie hier und jetzt dazu. Ich sehe in weiteren Gesprächen keinen Sinn. Ihr etwa? Wie meint ihr das, Eure Hoheit? Es gibt ein altbewährtes Mittel. Ihr wisst doch sicher selbst, aus blutigen Feinden erwachsen manchmal beste Familien. Familie? Wir verheiraten die Tochter von Cilei mit dem Sohn des Hunyadi. Das wird den Frieden garantieren. Oder nicht? Mit akar? Összeházasítani Mátyás Cilei lányával. Mi? Nem. Attól tartok, nincs más lehetőség. Dehogy nem. A háború. Hogyha a Habsburgok ellen fordulsz, egész Európával lépsz háborúba. Kormányzóként nem akarhatod ezt. Kell lennie másoknak. Hál' Istennek. Azt hittem, Vitéznek nem sikerül lebeszélnie téged erről az ostoba háborúról Cilleivel. Történt valami? Ára lesz a békének. De hisz még csak gyerekek. Most csupán a szertartásra kerül sor, nem a nász éjszakára. Nem. Én ezt nem hagyhatom. A fiunk Cileinél, a lánya nálunk lakik majd. Nem hagyom, hogy eladd a fiunkat. Nem adom el. Csak átadod, mint egy foglyot, hogy kényükre, kedvükre bánjanak vele. Ez most nem rólam szól. Persze! Semmi sem rólad szól. Mégis mindig a veled élők isszák meg mindennek a levét. Szerinted van más választásom? Ne! Ezt ne folytasd, de ezt nem akarom hallani. Hallottam már ezerszer. Tudom, hogy ez is az országról szól. De ha neked tényleg fontos a családod, ha tényleg szeretsz minket, akkor most az egyszer, könyörgöm, legyünk mi fontosabbak, mint az ország. Elég! Édesapám! Mátyás. Amint tudunk, hazahozunk. És egyszer vége lesz ennek a sok háborúnak. Ígérem. Akkor majd együtt leszünk? Igen. Akkor végre mind együtt leszünk. Fiam, mindent bepótolunk. Ígérem. Várj, Hagyj most! sajnálom. Sajnálod? Nem a lábamra léptél rá, János. Nem a tejet öntötted ki véletlenül. Hidd el, hogyha lenne más megoldás. Kérlek, legalább gondold végig. Neked nincs páncélod, nincs sereged, csak könyveid vannak és tudásod. Mégis éppen olyan vagy, mint ő.
Megérdemlitek egymást. Gratulálok, fiam. A házasság szent kötelék. Köszönjük. Köszönjük. Elizabeth, ígérem, hogy jó dolgod lesz nálunk. És Mátyás is sokat fog majd tanulni Cillében. De ha eljegyezzük egymást, miért nem élünk majd együtt? Igen, miért nem? Ehhez még kicsik vagytok, hogy megértsétek, de... ez az ország érdeke. Édesapám is ezt mondta. Tudom, fiam. Tudom. Hazahozlak, megígérem. Ennek meg mi baja van? Ha a fiamnak csak egy haja szála is meggörbül. Tudom, hogy azt hiszed, hogy az igazság meg az Atya Úristen a te oldaladon áll. De ha nem tudnád, most elmondom. 5 gyermekemet vesztettem el. 5-öt. Az ilyesmit nem szokja meg az ember. Elizabeth nekem fontosabb mindennél és mindenkinél. Nekem ő az egyetlen élő gyermekem. Esküszöm mindenre, ami szent, hogy nem téged foglak megbüntetni, ha bármi történik vele, amíg te barbár kis kőkupacodban tartózkodik. Az egész családodat írtam ki. Kezdve azzal a hegyke kis kölyökkel. A jegyes párra. Vissza akarlak kapni. Gyönyörű ez a palota. A kormányzó biztos a legszebb szobát kapja majd. Zsigmond egykori szobáját kapjuk. A királyi lakosztály. Nagyon jól fogod majd érezni magad benne. Neked itt a helyed mellettem. Te már nem a férjem vagy, hanem Magyarország kormányzója. Visszatérek Hunyadra. Téged pedig addig nem akarlak látni, míg haza nem jössz a fiammal együtt. Tudod, hogy ugyanúgy érzek, mint te. Mint én? Honnét tudnád, hogy hogy érzek én? Én sem akarom elveszíteni a fiunkat. Akkor tegyél valamit. Bármit. Tudod te egyáltalán, milyen az, amikor bármit megteszel a fiadért? Szerinted miért segített új laki kiszabadítani téged Vlad börtönéből? Szerinted mit kér cserébe? Hát igaz. Te tudtad? Azt hittem, csak Cillei terjeszte a hajas pletykákat rólad. Ez volt az ára új laki seregének. Inkább hagytál volna meghalni. És Lackó? Őt is hagytam volna meghalni. Mit akarsz, mit csináljak? Kérjek bocsánatot? Amiért megmentettelek? Amiért a fiunkat megmentettem?
és megtenném újra. Mondjál már valamit. Kiabálj, vagy üss meg! Soha nem ütnélek meg. Most tehetted! Miről van szó? Jankó, kérlek! Ne, apám! Ha nem állsz le, minden oda veszik. Minden, amiért harcoltunk. Nem érdekel! Édesapám! Szerinted a csillagok figyelnek minket? Nem neveltelek babonásnak. Mátyás. Tudod, ha a papjaink nem azzal lennének elfoglalva, hogy kitégessenek meg és miért, akkor talán már rég tudnánk, hogy pontosan miért forog körülöttünk az égbolt, már ha forog egyáltalán. Mi mindent tudhatnánk még, ha nem lenne ilyen rövid az élet. Ilyesmi ne is gondolkodj. Az élet annyi, amennyi. Ő felsége nem csatlakozik hozzánk. Nem. A végén még gondolkozni kezdene, és ahhoz nem elég okos. Miért? A királyok nem okos emberek. A pallérozott elme csak kárba vész a trónon. Az okos ember az, aki megmondja a királynak, hogy mit gondoljon és mit tegyen. És a hadvezérek? Azok csak katonák. Örökké a csatákon jár az eszük. Ho fatto più veloce che potevo, Santo Padre. No, ma a Dio non interessa se tu vieni velocemente o lentamente. Lui raggiungerà il suo scopo in ogni caso. Tu mi porti cattive notizie, vero? Temo di sì. Costantinopoli è caduta. Guarda quante luci. Sono belle, no? Maometto non si ferma a Costantinopoli. Vuole la città di Roma. L'ultimo ostacolo sul suo cammino in Ungheria. Andrò là, porterò un esercito. Proclamo una crociata, Santo Padre. Una campagna per la battaglia finale. Campagna? Crociata? No. Io sono troppo vecchio per queste avventure. Ma tu prepara quello che vuoi, fa quello che vuoi con chi vuoi, no? Datemi la vostra benedizione, Santo Padre.
Bu savaş bugüne kadar girdiğimiz en büyük savaş olacak. Konstantinopolis'ten sonra Belgrad'ı almak çocuk oyuncağı olacak. Gerçek savaş daha sonra başlayacak. Buda, Viyana, Roma surları birbiri ardına yıkılacak. Bu sefer de benimle olmandan memnunum. Cennette nam sahibi olmayı kim istemez ki? Ancak sen ödülünü bu dünyada alacaksın. Tek bir isteğim var. Herkesin güç istediğini biliyorum. Ancak mutlak güç bir yanılsamadan ibarettir. Sadece Yüce Sultan'ın gücü gerçektir. Geri kalan herkesin gücü bir hayalden öteye gidemez. Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Atamın eski toprakları. Eflak. Doğdum. Küçük ülke. En iyi adamıma vereceğim ödül bu kadar küçük mü olacak? Hı? Elmas bir kum tanesinden daha büyük olmayabilir. Ama bütün çölden daha değerlidir. Hayır. Altınlar, mücevherler, saraylar, kadınlar. Hepsi senin olacak. O zavallı küçük topraklarında bulabileceğinden çok daha fazlası. Seni vezirim bile yapabilirim. Ama benim yanımda olacaksın. Burada bana lazımsın. Ha? Cömertliğinizi geri çevirmek ne haddime sultanım. Capestrano atya megérkezett Itáliából. Itt van. Capestrano itt van Budán? Mit akar? Mondja el ő maga. Még valami. A nagyurak összehívták a koronatanácsot. Neked is jelen kell lenned. Inkább megvívok még 100 csatát. Ezek is csaták, Jankó. Igen, tudom. Az országban rend van. És béke. Az emberek rég nem éltek ilyen nyugodtan, és ezt neked köszönhetik. Békét teremteni sokkal nehezebb, mint háborút indítani. Corvo. È giunto il momento di fare quello per cui sei nato. Il Papa mi ha mandato da te personalmente. Se ti avesse mandato prima, forse avremmo potuto aiutare Costantinopoli. Sono contento che non hai dimenticato la nostra lingua. Il destino di Costantinopoli non dipendeva da te. Certo. Gli errori non hanno un padrone. Senza offesa. Ma perché sei qui ora? Perché credo in te. Costantinopoli non è la tua battaglia. La tua sta per cominciare. I turchi marciano per conquistare Belgrado. E io sarò lì al tuo fianco. Moriremo insieme. E insieme entreremo nel regno dei cieli. Le tue parole sono sempre meno alletanti. Ho già avuto la fortuna di incontrare un capo inquisitore come te. Il cardinale Cesarini è stato chiamato dal Signore. Lo so, ero lì. Forse non sei d'accordo con i nostri metodi, ma quando vedrai decine di migliaia di credenti dare la loro vita nel nome del Signore, allora capirai il motivo di quello che faccio. Nándor fehér árfalait erősítsétek meg. Ássatok árkokat. Készleteket töltsétek föl. Nem ez lesz az első ostromom. Tudom. Te mikor jössz? Előbb szerzek egy sereget. De ne lovaskodj.
Védőkre lesz szükségünk. Konstantinápolyba is azt hitték, hogy elég bezárkózni a vaskos falak mögé. Meg aztán ismersz. Én csak támadni szeretek. Mire készülsz? Még magam se tudok. És Erzsébettel mi lesz? Hogy érted? Nem lenne jó haraggal elválnotok. Még nem mehetek haza. Erzsébet, a te dolgod lesz. Most azonnal menj Hunyadra és vidd őt biztonságba. Hová? Minél messzebb a töröktől. Harminchat, 37, 38, 39, 40. Aki bújt, aki nem, jövök. Na ez vajon hova lett? Talán itt? Elizabeth, ne! Legutóbb tavaly történt hasonló. Akkor néhány nap alatt jobban lett. De most? Eret vághatunk, azzal kifolyik a rossz vér, vagy legalább egy része. Ha ez így lenne, akkor mindenki egészségesen térne vissza a csatákból, nem? Persze egy nőtől nem várhattam, hogy megértse az orvoslás bonyolult tudományát, de némi tiszteletet azért igen. Ha tisztelet mellé aranyat is szeretnél, akkor hozd vissza ezt a lányt az életbe. Mert ha nem sikerül, akkor nem csak ez a gyerek hal meg. Értjük egymást? Fratres, tempus benit, extremi judici. Testvéreim, eljött az utolsó ítéletnapja. Finis mundi nostri. A világunk vége. Ceciderunt Ianu e Constantinopoleos. Konstantinápoly kapui ledőltek. Mox acies diaboli vobis instabunt. Már csak idő kérdése, hogy értetek is eljöjjenek a sátán seregei. Una via. Exat ex inferno huius orbi. Ad paradiso. Egy út van csak, ami ebből a földi pokolból a mennybe vezet. Sequi minime, ac vos eo duca. Kövessetek, és oda vezetlek titeket. Számos ügyben kell ma döntenünk, de egyik sem olyan fontos, mint amit most el kell mondanom nektek. Nándorfehérvár veszélyben van. Már megint a régi nóta. A török, a török, a török. Konstantinápoly a töröké. Minden a töröké. Mohamed szultán rászánta magát a nyugat elleni nagy háborúra. Mi leszünk az első célpont. Mi védelmezzük egész Európát. És Nándorfehérvár az ország kapuja. Az egész kereszténység védőbástyája. Jankó, ha a seregedet szeretnéd tovább hízlalni, akár abba is hagyhatod. Neked én nem vagyok Jankó. Kormányzó úr, ha kérhetem. Urak, hogy lehettek ennyire hálátlanok? Hiszen az elmúlt évek valóban békét és prosperitást hoztak nekünk. Meg is fizettük az árát. Nem. Hálásak vagyunk a kormányzó úrnak. És nem csak mi, de Magyarország királya is. Mi folyik itt? Mindenki ismeri, de talán már elfelejtettétek ki őt. Hadd mutassam hát be ismét. Ő felsége 5. László, Habsburg Albert és Luxemburgi Erzsébet fia. Magyarország királya. Felség, nehéz döntés előtt állunk. Szeretnénk kikérni a véleményed egy fontos kérdésben. Mit akarsz ezzel mondani, Ulrik? Mivel királyunk 5. László immár nagykorúvá érett, javaslom, vegye át az ország irányítását, itt és most. Hát erre megy ki a játék. Ez nem játék.
Kezdetektől fogva arról volt szó, hogy csak addig birtokolod a kormányzói jogkört, amíg ő felsége el nem éri ezt a kort. Aki támogatja a javaslatomat, emelje fel a kezét. Ezt akarjátok? Hogy egy kölyök döntsön a nemzet sorsa felett? Az egész kereszténység sorsa felett? Nem illik kölyöknek nevezni a magyarok fölkent királyát. Tudjátok, nálunk Bécsben, a garderóbe, a latrina tetejére teszünk egy fedőt. Ti is? Azt tartja lent a bűzt. Ahogy ti magyarok távol tartjátok az oszmán barbárokat Európától. Te vagy a mi védelmezünk. Hát akkor védelmezz. Ha majd szeretnétek eltávolodni ennek a kölyöknek a szaros seggétől, tudjátok, hol találtok. Mátyás, Mátyás jól van. gyere velem. Édesapám. Ja, Istenem. Mióta van ilyen állapotban? Néhány napja. De mindig is beteges volt. Itt van az édesapám. Egyfolytában az apját akarja. Ha kijut rajta a láz, megállás nélkül őt szólogatja. Nem tarthatjuk itt tovább. Visszaviszem az apjához. Talán még megéli, hogy odaérjünk. Jövök veled. Tényleg? Ismerem céleit. És János is azt akarja, hogy veled legyek. Istenem, de jó, hogy itt vagy. Nem akarod látni a csodát, lányom? Sokat változtál, mióta közöttünk vagy. Előnyödre. Köszönöm, nővér. Azt mondják, ez a te szultánod azért jön, hogy leigázzon minket. Hálás vagyok, hogy menetéket lelettem itt a világ szörnyűségei elől. Nővérek izgatottak. És az sem segít, hogy az ágyasa ennek a démonnak köztünk él. Mit vársz tőlem, nővérem? Tudod te azt? Arisztotelész szerint ez csak a légkör kipárolgása. Bár ezt később sokan megcáfolták.
Mi az, Miklós? Még csak fel sem pillantasz az égre. Talán soha többé nem látjuk ezt még egyszer. Nem azért utaztam ide napokon át, hogy egy fénycsíkot bámuljak az égen. Ébredj! Hazaértünk. Édesapám. Mindjárt láthatod őt. Mi lesz most? Vidd be a fiút. Bármi történik, nem mozduljatok ki. Jöttünk, ahogy tudtunk. Elizabeth. Drágaságom. Édesapám. Itt vagyok, kincsem. Maradj itt. Maradj velem, Elizabeth. Maradj itt. Uram. Ezt te tetted. Add vissza a fiamat, kérlek. Ahogy te adtad vissza a lányomat. Ulrik, könyörgöm. Hozd ide. Add vissza a fiamat. Emlékezz arra, amit most érzel. Fenyegethetsz, de nincs sereged. A férjed éppen egy újabb csatába viszi őket. Hol van most a nagy hunyadi? Elment, hogy megvédjen minket. Hogy megvédjen téged is. De a fiát nem tudja megvédeni. Amikor újra látja, már fel se fogja ismerni, mert kutyákkal tépetem szét az arcát. Mit akarsz? Kérj bármit. Oculum pro oculo, dentem pro dente. Szemet szemért. Elvettétek, ami nekem a legfontosabb volt, és most elveszem, ami nektek az. Ez így tisztességes. Úrik, elég. Ez a te műved, nem az övé. A te bűnöd. Mátyás, gyere! Hova? Mész haza! Lassan a teste! Miklós, jó, hogy itt vagy, van egy feladatom a számodra. Neked? Számomra? Mi hagy téged, hogy folyton a rossz oldalra állj? Ideje lenne ezen változtatni, nem? Vito vesz mindjárt itt lesz. Most elviszed Mátyást, viheted újlakra, akár Rómába is, de végig veled kell, hogy legyen. Az életedet is feláldozod érte, ha kell. Miért tennék ilyet? Mert ezzel tartozol Erzsébetnek. Úgy szerettem, mintha a sajátom lett volna. Takarodj innét. És soha többé ne gyere vissza. Szóltam Újlakinak. Magával vitte Mátyást. Nemese?
Hová mentek? Most jöttünk. Élelmet hoztunk a Fellegvárba. Miért éhesek vagytok? Folyton. Jakub csak viccel. Jut nekünk étel elég. Hála az égnek, már kezdtem aggódni. A helyetben vigyáznék a számra. A kormányzó úr fiacskájával beszélsz. Apám már nem kormányzó. Hunyadi László. És akkor ő most hol van? Hunyadi. A nagy Hunyadi. Ha ő nem jön, ki fog minket megvédeni? Ti? A gyerekkirály Bécsbe menekült. Mindenki ment utána. A bárók menekülnek mind. És te? Miért maradtál itt? Nem szeretem, hogyha egy budihoz hasonlítanak. Az igazat mondom. Szinte semmi esélyünk. Na, hát ezért nem megyek veled Nándorfehérvár alá. De sereget azt tudok neked szerezni. Te? Talán rám jobban hallgatnak az uraságok. Gyere! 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 Bir zamanlar babam bu kaleyi kuşatmıştı. Babanız bu dünyanın gördüğü en muhteşem komutandı. Ama yine de almayı başaramamıştı. Toplarımız bu surları paramparça edecek. Tıpkı Konstantinopolis'te olduğu gibi. Kadırgalarımız ne durumda? Yarın sabah burada olurlar sultanım. Hepsini bir köprü gibi birbirine zincirleyin. Tek bir Macar sandalının bile kaleye ulaşmasını istemiyorum. Emredersiniz sultanım. Miho! Apám? Nem tudom, Lackó. De már nem is számít. Ha most nem állunk helyt, minden elveszik. Fedez